És akkor meg vagyunk. Most ezt is úgy fogom játszani, srácok, hogy így egy húzamba végig toljuk, mint a Móriát. Nem szakítom maga a sztorit most már, még egyszer. Menjünk előre, mint a gép. Eddig 3 darab buzsonnás dobozt találtam. Azt hiszem összesen van 8. Na és ugye még ez a helyszín van vissza, amit nem néztem itt meg. Ez egy generátoros rész. Így van. És erre felesleges felmennünk is. Jó kis hely ez. Na, itt is van egy írás, nézzük, hétfő. Gyanús tevékenységet észleltünk, a mezőőr mozgást vélt látni a bokrok között. Lábnyomokat találtak a környéken, de néhányat a mezőőr veszélyeztetett. Megjegyzés önmagamnak, kiképezni a mezőőrt. Kedd, nincs mit jelenteni, néhány állat rendszeres szerda. Vadászok sötétedés után orvadászok. Lövéseket hallottak, nem a miénk, szemmel kell tartanunk ezeket az embereket, tovább kaphatnak, mint amire számítottak. Sure. The North Side slasher. De nem tudok még bemenni, But that case oké. was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Na jó napot, itt vagyunk-e? Találtam egy nyomot. És itt más nincs. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Jó, mehetünk. Totálba. Ezeken semmi nincs írva, nincs. Oké. Gyorsan ezeket a nyomokat bedobáljuk. Aztán mehetünk is. Ugye kaptunk most egy ilyen dobozosat. Nyomon követheti Szeg által megszerzett objektumokat és információkat, hogy feltérképezze a gyűjtés előrehaladását. Jó, és akkor ez Finding ennyi. a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Egy másik üzenet. Oké, és akkor úgy van, hogy fényes vízesés területe, Caudron lég területe. Caudron tónál lévő vízesés. Caudron tó boszorkány kunyhó. Caudron lég camping közelében talált doboz. Oké, összesen ugye azt kell nézni, hogy a 8-ból megvan 3, úgyhogy még 5 kell majd. Szóval nyilván itt még nincsen megnyitva minden, úgyhogy egyelőre ennyi. Mehetünk is. Did you get lost, Anderson? Nem vesztem el, csak néztem a dobozokat. Oké, nincs itt. Mehetünk. Max Payne úr. Ő a rangidős, én megyek ő utána.
FBI. Hát ott volt egy kis bug, belefér. Ott van valami. I'll be back in a second. Roger. Tessék, mi ez? Legritkább vadon élő állatok a csendes óceáni északnyugati részén. Végre eljutottam Cauldron tóhoz, a kerítésen könnyű volt átmászni, megfelelő felszereléssel és készségekkel, amelyekkel szerencsére rendelkezem. Következő cél a ritka és megfoghatatlan, narancssárga koronás pacsírta kiszúrása. Kicsit későre jár a szezonban, de remélhetőleg elkapom, mielőtt délfelé indulna. Érdekes viselkedést figyeltem meg a környező közönséges madárvilágban, úgy tűnik, hogy riadtan nyüzsögnek a tó körül. Egyetlen ragadozó madár sincs a közelben, a szél azonban furcsa hangokat ad ki. Semmi olyat, amit fel tudnék ismerni, vagy meg tudnék magyarázni. Kezdek egy kicsit aggódni, lehet, hogy keresnem kell egy másik helyet, egy biztonságosabbat. A hangok egyre közelebb jönnek. Itt a tó a kulcsa ugye az egésznek. Szárazföld belseje felé mozdultak, a lombozat lenyűgöző, vissza kell jönnöm ősszel, meg kellett állnom, hogy lerajzoljam ezt gyönyörű juhart, ahogy a Metusálem szakálla lelóg róla, ezért jobbak a fák, mint az emberek. Ha már az embereknél tartunk, láttam egy részeg fickót tántorogni az erdőben korábban, furcsán viselkedett, talán drogok. Távol tartottam magam tőle, talán keresnem kéne egy másik helyet, annyira idegesítő. Ez látta az áldozatot, ugye? Miután megláttam azt a fura fickót, úgy döntöttem, hogy megint helyet cserélek, egy kicsit feljebb mentem a hegyen, találtam egy fantasztikus kilátást, ahol letáborozhatok, de jobban érdekelt ez az alaszkai agymás fű invazív, de ehető és meglepően finom. Elkezdtem farkasokat, vagy vadkutyákat, vagy valami ilyesmit hallani úgy 10 perccel ezelőtt, de rosszul hangzik. Veszettség. El akarok menni, de a nap lemenőben van, és a hülye telefonom lemerült. Elbújok a sátorban, és remélem, hogy elmennek. Valami nagyon nem stimmel ezzel a helyjel. Oké. Mehetünk, itt vagyok, bocsi. Hát te hova mész, haver? Várjál csak, itt ez mi ez a feljáró? Hadd nézzem, hol vagyunk, itt vagyunk. Itt meg van egy holtág, azt gyors megnézem, mert itt uzsonnás doboz lesz úgyis. Én szerintem. De volt már, hogy tévedtem. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Itt is vagyunk. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Szóval örülnek, hogy itt lehet a rejtély miatt. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Szerencsére az FBI-s kabát annyira nem feltűnő. Egyéb iránt. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee.
Kávéillatot érzek. Oké, kérdezzetek ki a szemtanúkat az étteremben. Étterembe menjünk mindenképpen. Csilles egyébként ez a hely is. Az étterem az melyik ott van a... Aloveba hisz, szia. Hi there, ki volt az? Let me guess. The FBI. Mindjárt jövök. Welcome to Bright Falls. Ki ez? It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Térképet megszereztem. Ugye más nem számít, itt van fent ez kell nekem a térkép, jó. Itt is lesz új doboz. Maga biztosan Breaker Nice to meet Sheriff. you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Azt mondták, voltak Your szemtanúk. deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Oké, menjünk, kikérdezzük a szemtanúkat. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, Elkerítették a that's tavat. exactly right. Érdekes. Oké, na, mehetünk. I can't believe that happened. Excuse me. Maguk a búkerék. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. Voltak ott a videóban. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Miért volt a Cauldron Lake-nél? Elmondd át, hogy mit láttál. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these Lövések. psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Mit gondolsz, miért volt szektás? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Maszk és a kések. They were shouting, "Cult of the tree." Faszektája, tessék, megkaptuk a következő nyomot. Cult of the tree. Oh, and then we found out. The whole thing was Valamit eltitkolnak, ugye? That's all. Oké, megkérdezik, hogy miért voltak a tónál. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. Ja, az Alan Wake I was után down at the kutattak, ő lake, getting író. some details. Perfectly legal. Pontosabban ő inkább ilyen híríró, vagy mi. Oké, rakjuk össze a képeket. Először is tudunk nyitni ugye egy új aktát. Ó, várjál, hova megy be? Ide lentre. A profil, gyilkos profilhoz. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Ugye a szemtanúk alá támasztották, hogy ez nem egy emberműve, hanem ezek ilyen... Ez egy szekta, ügy lezárva. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. Oké, most bonyolódik a I'll sztori. need to start a new file.
Oké, ezt az aktát, ezt amit hoztunk, ez a tutoriál akta, ez le lett így zárva, és akkor kiderült, hogy akkor megvan a elkövető csoport, méghozzá ez a szekta. Nagyszerű. És akkor a fakultusz, ez az új aktánk. Háttéresetek szélesebb körű folyamatban lévő témákkal kapcsolatos nyomokat halmoznak fel. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Többet kell tudnunk, hogyha le akarjuk őket kapcsolni. És akkor itt jönnek a dolgok. Nézzük. Fakultusz. Milyen szekta. Ki van benne. És mi a céljuk. Kultisták szarvas állarcot viselnek. Milyen szekta? Szarvas. Szektás pszichológia. Ha eredetik az arcokat, akkor nem eléggé befutottak ahhoz, hogy nyíltan tevékenykedjenek. Kapcsolat a szarvas fesztivállal? Kérdőjel. Nézzük. Nagy mennyiségű készlet egy asztalra terítve. Azt mondja, ez a sok felszerelés csak úgy hever itt. Mióta vannak itt kint? Gallyakból készült háromszög alakok. Azt mondja, hogy az is mehet ide. Kultikus szimbólumok. Mi a célja? Terület megjelölés, figyelmeztetés, mintha egy horrorfilmből származna. Egyelőre ide ennyi nyomunk van, és akkor a kultikus rejtekhelyek. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Igen, ugye ennek az a lényege, hogy nem csak nekünk felszerelést tartalmaz, hanem lényegében információt a szektáról, ami kell a nyomozáshoz. Kaldron Lake mobilház közelében talált rejtekhely. Azt mondja, hogy szektás rejtekhely az üstökös tónál. Ez lesz az. Oké, egyelőre ennyi. Ez a rész. Aztán kérdezzétek ki a szemtanúkat az étteremben. Az megvolt. Nem, bocsánat, nem ennyi. Ugye, ami kimaradt, az a profilozása az embernek, mert valamit eltitkol. Fakultusz. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult Megtalálták a nyakláncot. tree bag, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Jó, akkor az egyik szektásnak a nyaklánca megvan. The bookers were at Cauldron Lake. Why? Once was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Ja, könyv miatt történt be. Nincs közük a gyilkossághoz. Nagyon jó. Szóval az igazat mondták. Akkor viszont a nyaklánc az még kell. Joe bácsi! Kösz szépen a rédet, sziasztok! Hello, hello! Azt hiszem találtál valami. Szétopott neked is. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Oké. Told you not to keep that thing, Timmy. Na, megvan. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we Rose. dream of missing dear Oh Fez. God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. Na és ugye itt jön ez a csavar. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories.
Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Na, ugye ez az, ami az első olyan dolog volt, amit már az angol részben se értettem. A lényeg az, hogy ez a Rose, ez úgy kezel, mint hogy valami régi ismerősök lennénk, és hogy nekünk a lányunk az itt megfulladt a tóba, mi erről meg semmit nem tudunk, és most vagyunk itt először, szóval itt jön az első kérdés, hogy akkor mi a helyzet. Jó, gyorsan az ügytáblát nézzük meg. És akkor ezt a nyakláncot helyezzük el. Egy szektás nyaklánc háromszög szimbólummal, és akkor ez mehet a kultusz szimbólumokhoz. Azt mondja, az ékszereket lehet használni a tagság finom jelzésére, de ez nem finom a büszkeség jelvénye. Mehetünk. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Mehetünk a Okay, hullaházba. see, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Na hát, így magyarul tényleg király. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Kicsit Always has been. űrbéli eset. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. De akkor is fent áll a kérdés, hogy a Rose akkor honnan tudott rólunk, a nevünkről, meg a lányunkról, szóval Hey, boss. ugye... Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Hey. Menő. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have Közös that problem. hullaház van a Our szomszédos only coroner izével. rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Képzettségünk van a vizsgálatra. Olyan, mint a Danascali az FBI-tól, mondtam én. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Külső vizsgálatokkal kezdünk. What was the cause of death? Mi volt a What halál other oka? clues can the body give me? Milyen más jogokat tudunk még? Nézzük csak. Defensive wounds. Védekező Put up a sebek. fight. Ombika, szia. Azt This mondja, looks like text. úgy néz ki, mint A egy tattoo? szöveg, Nightingale didn't tetoválás. strike me as a tattoo guy. Nightingale nem volt egy tetoválós típus. Igen, AI fordítás csak annyi, hogy már javított, azóta egy újabb verzió van, de eddig nagyon jó. There's writing on here. Van a szíven is Can't make it írás. out. Writing. How'd they manage that? Hogyan tudták ezt megoldani? Jó The body kérdés. shows signs of being submerged in water Halál után post-mortem. vízbe merítették, ja, mert fel van It puffadva, doesn't mi? add up. Ez tényleg nem áll össze. Ugye? Aha. They did leave something inside his chest. Valamit a mellkasában hagytak. Oké, egyelőre rakjuk össze az ügyet, és utána megnézzük a mellkast.
Azt mondja, a gyilkosság az Time to see what Nightingale's üstónál. body can tell us. Nézzük akkor a testet. Valami, amit megtudhatunk a holttestből. Mellkas felszakadt, valami látható belülről, a haláloka. Ahogyan gyanítottam, úgy néz ki, mintha valami beletettek volna. Aztán. Az áldozat még élt, amikor lekötözték, az idővonal nem egyezik a felfúvódással. Rituális írás lenne? A gyilkosok ezt a szívre írták, hogyan? Nem tudom kivenni, mi áll rajta. Ugye elolvashatatlan a cucc. Nope. Ja, itt is van rituális írás. Text is smudged. A szöveg elmosódott, fordítottnak tűnik. Azt mondja, hogy ez valami tetoválás túlságosan elmosódott, hogy el lehessen olvasni. Tetoválások a testen és a szíven, hogy volt ideje a gyilkosoknak, ennek semmi értelme. Ugye itt az idő a szűk keresztmetszet. Az úzódások védekezésébek az áldozaton. Ez is lezárva. Biztos, hogy van valami mellkasában. Oké. Nézzük. Következő oldal. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Amit megír, az megtörténik. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait! És eltűnt az ember. Ugye a kapcsoló, a clicker. What the hell? Show me the clicker. Most már a kattintót. Didn't see her. Could not see into bright light. Nem látja a fénybe, oké. Valamire elmaradt a felirat, de nem baj. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Oké, próbáld meg, maradj a fényben, hogy elkerült, hogy az ellenségek észrevegyenek. He can't see me in the light. Komoly. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Oké. Safe Havens visszaállítja az egészséget egy részét, ha elhagyod vagy megtámadod egy biztonságos menedékből, miközben harcolsz, ez ideiglenesen nem lesz elérhető. Gotta move. Now. Which
Vanished. Fejezet vége. Ezek a zenék a bestek, de megyünk tovább. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What Csak the ugye hell eltűnt. is Mi a fene going folyik on itt? here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Oké, azt mondja, megtámadott minket egy halott ember. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now X-akta. we can figure out a way forward. Mi történt a Right sheriffel? before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Mi, ez a szekta műve The lehet? victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Azt hiszem, rituáleket végez, maybe. hogy szörnyeket hozzon We létre. need to start with learning this cult's goal, their purpose. Jó, a szekta céljait meg kell ismernünk. Oké, egyelőre rakjuk be a hiányzó darabokat, és akkor meglátjuk. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Oké, ezt az ilyet kell megoldani. Ugye a fény az hasznos a számunkra, valamint oldalak, amik a jövőt, most ő azt mondja, hogy jövőt vetítik előre, tehát ugye nyilván ez nem így van. Hová ment Nightingale? Erre majd kell egy magyarázat. Az üzenet azt The mondja... autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing the monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Oké, ennyi. Ez meg a zene. A zenét kaptuk meg. Na, nézzük csak, mi a cél. Nézz körül nyomok után. Nézzünk körül nyomok után. Itt egy oldal, tessék. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Vissza kell térnünk. Elolvastad az összegyűjtött kézirat oldalakat Ében. Azt mondja, hogy itt is van olvasás. Ezt ugye felolvasta nekünk az Ellen Wake. Ja, de várjál, nem teljesen olvasta fel. Saga visszatért az üstökös tóhoz, ő is ott volt a fülemüle. Ja igen, a Nightingale. Volt, de nem volt egy tényleg sötétség teremtménye, a férfi elérhetetlen volt, ahol egy másik furcsa valóság, a sötét hely, összeolvadt a miénkkel. Ez a hely és a sötét hely. Egy ponyvát dobtak rá, elárasztva mindent, ami alatta van. A sötétség áradata, mindent átitatva, elrontja, megrohasztja. Az oldal ezt a területet átfedésnek nevezte. Sagának követnie kellett Nightingale-t az overlapba. Nehéz lesz megtalálni a bejáratot.
Pontos lépéseket igényelt, egy rituálé, Szága meg fogja tanulni hogyan. Megállítani a szörnyet az ő dolga, mielőtt újra ölne, bent lesz, várta őt. Ugye átfedésnek nevezik a két világ között. Szága visszatért az üstökös tóhoz. Ugye hová ment a Nightingale, sötétség teremtménye miatt, és akkor van még nekünk olyan, hogy Szágának üldözőbe kellett venni a Nightingale-t az átfedésbe. Oké, és akkor ehhez kellenek majd még iratok, és akkor a fakultuszhoz is kaptunk néhány dolgot. Casey a fa szektája rituálékat végez, hogy szörnyeket hozzon létre, ez a célja a szektának. Szekta rituálé, mi ez? Az áldozat teste szervei írással borították a ládában talált szekta rituálé. Az írás a rituálé része. Nightingale volt az egyetlen áldozat, aki szörnyeteggé vált. Nightingale, szekta rituálé, mi ez? Várj, ez hova megy? Szekta célja? Nem. Pillanat. A szekta gyilkosság áldozata szörnyeteggé vált. Szimbólumok. Ki van benne? Think Saga. Hova megy ez? Oda. Szekta rituálé. Azt mondja, hogy a Nightingale az egyetlen áldozat, aki szörnyeteggé válik. Miért? És akkor ez is... Nem, ez hova megy? Szörnyeteggé vált. Szekta gyilkosság áldozat szörnyeteggé vált. Nah. Szekta céljához tartozik. Nem hinném el, ha nem a saját szememmel láttam volna, utána kell néznem, kell, hogy legyen rá magyarázat. Jó. Itt van heal. Vagy nincs. Can't be opened on this side. Beszéljünk az emberrel, menjünk vissza a The page tóhoz. places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Oké, mehetünk is vissza a tóhoz. Na, ez most fasza lesz. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Szerencsétlen csebet, ez nyitott nekünk ajtót. Semmi köze nem volt itt a történéshez. Na mindegy. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Ajha. Ez normális, hogy kinyílik itt minden? That's all crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the sheriff disappeared? Like poof? He's gone like magic? I need something to cut this. Igen, ehhez kell majd egy vágó később. Monsters aren't real. Lőszer. Nem baj, legalább a térkép feljelöli nekünk, hogy hova kell majd ez a cutter. És ide meg kell majd valami kulcs, ami nekünk nyilván most nincs. They're a fine pair. Szép egy páros. Oh dear, I am a tourist.
and it appears that I'm lost in the woods. It only had a tour guide, also. It's bear season. Medveszeszon. Oh no, a bear. Help. Segíts! Nagyon komoly felvétel. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Koskela testvérek. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of A Remedy stúdió az amúgy svéd akkor, vagy ilyen finn, svéd, azt hiszem, svéd nevek ezek. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow. You think of everything, and Bolt we'll cutter. take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Ott a bolt cutter. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. Ezek lehet tartalmaznak információkat, The ezek a tour of videók. a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner Coffee Thermals. Na, nekünk olyan bolt cutter kell, amit ott mutogatott majd később. Azzal jutunk valamire. Lőszer, meg heal. Nagyszerű. Nem más nem is kell. Oké. Végeztünk akkor. Ide még beugrok. További heal. Na mik vannak itt leírva? Nézzük csak. A héten már harmadszor jövök be, késő műszakra és nincs kávé a gépben. Elveszed az utolsó csészét és főzöl egy új adagot, aztán rerere. Chat, nem szívesen mondom el, de a szakál olaj hatékony használatához szakál növesztésre alkalmas arc kell, hogy legyen. Tudtam, hogy márkos szakál a tópú ahhoz, hogy természetes legyen, milyen márkát használ. Jó munkahelyi chat, vagy levelezés. Mivel számos barátságos figyelmeztetésem, hogy ne szállítsanak személyes csomagokat az állomásra, figyelmen kívül maradt innentől kezdve, ha úgy látja jónak, hogy küldjön valamit az állomásra, én is úgy látom jónak, hogy bejelentsem az állomáson, hogy mit kapott. Szövetség bűncselekmény, ha valaki levelét kinyitják, igen, az. Személyes bűncselekmény, hogy meg kell osztanom az asztalom a késő esti impulzív vásárlásaiddal, igen, az. Figyelmeztettem. Admin, oké. Recepciós számítógépet és az adminisztrátori e-mailt nem szabad személyes veszekedésekre vagy egyéb nem hivatalos ügyekre használni, és ne feledjék elmosni a kávésbögréket. Oké, sziasztok! Ismét itt van az éves esemény, amit már mindannyian nagyon vártatok, a közösségi grill party. Jó, az nem fontos, oké. Nem kaptunk belőle fontos infót, úgyhogy itt mehetünk. Ó, várjatok csak. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. Something bad's going down. I can feel it. Let me Az out. rossz történik, engedjenek ki. Hallották gondolom a lövöldözést. Korábban az fel tűnt, hogy itt van ilyen, mondjuk minden őrsön van zárka. Csak itt nem tűnt fel. És nem tudunk bemenni. PC, és itt van egy feljegyzés, nézzük. Tudom, hogy egyikőtök ellopja a WC papírt, megszámoltam őket, és minden nap hiányzik egy egész tekercse készletből, a lopást itt komolyan veszik. Ez egy sheriff hivatal, az Isten szerelmére egyik nap elkaplak tetten, és jobb, ha elhiszed, hogy ki leszel rúgva, micsoda szégyen vagy. Miféle őrült számolja a WC papír tekercseket, úgy hangzik, mint a túl sok szabadidőd lenne. Ez szép egy brigád ez is. Oké, mehetünk. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? Smart choice, Anderson. See you around.
Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? Mennyire lehet bejárni ezt We szerintetek? can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Arra vagyok kíváncsi, hogy mennyire lehet bejárni ezeket a helyeket. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. Igazából a kajás dobozok miatt fontos, de amúgy nem. Jó, menjünk. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Ó, drónlék, mehetünk. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case. Murder case. Sorry. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. Ott is ott volt a jelapán. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Jó, megjöttünk. A szív. Visszatérés 2. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Na, így ez így nagyon jó egyébként, tényleg. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Beszélek ezekkel. How are you folks doing? Hogy vagyunk? Ez a területtáblát nem ismerik. Van engedélye, hogy itt legyen? Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business.
fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? De gyilkosságról. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. Mi az a gép? What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. A Controlból. Looks Nordic. I bet a family member made it. Az anyám csinálta ezt a My mother made pulóvert. this sweater for me. How do you know? I knew it. Szia, My Taki mom mester. used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland, Pulla, Karjalan piirakka. Finland, mondtam én, hogy finn. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Szövetségi ellenőrzési hivatal. Ugye az a Controlsba, az, akik Stephen, we're foglalkoztak investigating a murder ezekkel that a occurred nearby. klikkerekkel. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. Újra kezdtem, Taki mester, mert a magyar felirattal sokkal másabb az egész. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can nor run through a garbage can. Magyar felirattal nagyon más. I need to head out. The hell is this? What'd you find there, Steven? Nézzük csak, mit írnak. Karbantartási megjegyzés egyértelmű jele a babrálásnak. A jelet átirányították egy olyan adóba, ami nem a miénk. Megjavítottam, így minden riasztás felénk fog érkezni, de ez egy mindenképpen aggasztó jelentést teszek a nyomozó osztálynak. Ezt itt hagyom arra az esetre, ha nem én lennék a következő, aki megjavítja ezt a dolgot, ha ezt olvassa, ellenőrizze, hogy nem babráltak-e meg. Lehet, hogy biztonságosabb fémburkolatot kellene tennünk az egész köré, hogy a mosómedvék nem tudnak többé hozzáférni. Another one of those lunch boxes. Még egy uzsonnás doboz. Mindannyian együtt vagyunk ebben, hős, legyen hősies napod. Oké. És mehetünk is. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. De végigvitted már egyébként a játékot? Feltessük a játszok, mert annyit bír a gép. De még úgyis, igen. Egyik legszebb játék most talán így az évben. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Oké, ha megtaláljuk Nightingale-t, akkor After mi we lesz? find Nightingale, what then?
I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Rituáléval kapcsolatban. Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Jó, nézzünk körül. Nézz körül a tetthelyen. We've seen this symbol before. Test alatt volt egy szimbólum. Jó a szemed, azt mondja. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Oké, Radeon hív, hogyha bármi közbe jön. Nagyon jó. Mivel azt a részt már korábban itt átnéztük, így mehetünk a nyomok után. Annyi, hogy gyorsan a helyére rakjuk a dolgokat. Háromszög alakú faragvány az asztalon, ahol Nightingale-t találták. Azt mondja, hogy kultikus szimbólum. Valamiféle aláírás. Azt akarták, hogy ezt a testet felfedezzék, vagy csak egy tétlen faragás. Gyilkosság az Üstónál. Az erdőbe vezető lábnyomok. Na nézzük. Hová ment Nightingale? Ide még lesz majd ügyirat. És ugye találtunk még dobozkát. Megvan a 4/8. Jó, mehetünk. Kövessük a lábnyomokat. Go! Nyikorognak a fák. The tracks lead into the water. Nyomok a vízbe vezetnek. Hol mehetett innen? Basszeg! A presence. Nightingale isn't far. Ja, fa. Miért nem engedi ide? Oké, jó.
What is that? Seems like it's reacting to the light. Reagál a These aren't the same fényre. tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Azt, hogy átkapcsoltad a flashlight boost, hogy növelje a sötétségben okozott kárt, és átégeti a sötét anyagot. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. Jó, el kell mennünk a boszorkány kunyhóba. I trust the pages to lead me to the overlap. Boszorkány kunyhó, az meg itt van fent. Azt mondja, felmegyünk, itt is talán fel tudok mászni. Potyog le a szikla. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Biztosítékot kell keressünk. This fuse is busted. Ez a biztosíték elromlott. This one looks good. People should really stop littering, though. Ez jó. Ez jónak tűnik. Mehetünk is. Pihenő szoba egy olyan hely, ahol elmentheted az állásodat. Az lesz. Another page. Még egy lap. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Nézzük csak. Térkép, hol vannak a ügyiratok? Oké. Saga megnyitotta, igen. Boszorkány kanalat a Saga fölé magasodó. Jelte őt és a boszorkány képe a táblán, a lidért szíve, egy hideg, halott csomó a kezében, a józanság fogalma megváltozott, mióta ebbe a városba érkezett, de bízott a lapokban, kénytelen volt. Saga megszólította a boszorkányt, hunyorogva olvasott a rituális szavak első részét, az elmosódott vonalat a szíven, a második részt emlékezetből mondta fel, a szavakat, amelyeket a lapon olvasott. Elhoztam neked a szívet, boszorkány, mutasd meg a rémületet. Saga átnyomta a szívet a táblán lévő lyukon, ez volt a kulcs, a fa volt a küszöb. Szia, nyúzó! The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings.
A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Ó, hát így, na ez így király megint csak, fasza. Profilozzunk le. Az átfedés. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. Az hely sötét hely, küszöbe a fa. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Jó, az biztos, hogy az oké, ügytábla. És az ügytáblára gyorsan pakolásszunk fel, azt meg is van a... Yup. Already got the answers to these. Mi ezt miért magától rakosgatta fel most? Nightingale átment a fán keresztül egy másik helyre. A Nightingale egy átfedés, a bosszorkány kanalas fa, az ajtó rituálé, szükség van rá. Nightingale nyomai másik oldalra vezettek. Az erdőbe vezető lábnyomok. Bosszorkány kunyhó, az erős fényvédelmet nyújtasd, nyitva a szemed. Jutó zsinóra helyén volt, az erdőben találta a szemét között. Fényes fény, oké, és akkor itt van még ez, Cauldron Lake, bosszorkány kunyhó. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Oké, mi a rituálé? Hunyorogva próbált elolvasni az elmosódott vonat a szíven, a második rész, ez a rituálé. Szavak a szíven. A bosszorkány, hát Saga fölé mosodott, figyelte őt, és bosszorkányt fölömül a szíve. Ez az. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Meg kell találnom Nightingale szívét. Plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Így van, a táblába kell beillesztenünk a szívet. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Eltűnt a hulászból, hol van a szív. Oké, és akkor profilozni kell. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store. Kártyáztak a vegyes boltba. Stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Vegyes bolt pont a tetthely mellett, nem messze, úgyhogy akkor mehetünk oda. I need to check the general store for the heart. Most akkor csináljunk egy kézi mentést az elsőre. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. Eltévedt az erdőbe a társam. With my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Oké, Witches, hát nézzük csak, erre kell mennem a vegyesbolt fele, egyenesen és balra. Szarvas. Ez nem szarvas, bazd meg! A cultist. A monster.
like Nightingale. Szia, Varga P!